Sziasztok! Ez egy ilyen kis építkezős videó lenne a Mesterem C. Várjatok, meg vagyok fázva, bocsánat. Igen, Mesterem C szerverén. Bocsánat. Na igen, igen. És az lenne itt a lényeg, hogy 9-es szerver, azt hiszem, és csak így feljöttem random egyre, véletlen erre nyomtam, és elkezdenék én itt építkezni. Szepecskén. Jó fiú vagyok, ugye? Mi kéne nekem? Jó. Oké. Jó. Igen. Kellene nekem akkor... Jó. Kellene nekem egy ilyen szép... Ugye működik. Működik. Jó. Kell lesz nekem kajcsa. Kacsa. Igen. Gondolom ti most nem halljátok a Minecraftot, de se baj. Na, mindegy. Mit kéne csinálnom? Mit kéne csinálnom? Először is házat építeni. Úgy. Jó, 500 dolcsi. Oké. De shit, nem tudom miért craftoltam. Ugye VIP volt, tehát igen. Csak úgy kaptam ezt a bétát. Vettem egyet. No, hogy azt higgyétek, tudtam volna jobbat is venni, zsírkirály, de... Igen. Csúnya dolgok vannak itt. Mennyit adtam én ezt meg? Nem tudom. Jó. Téged is elpusztítalak. Hú van ád? Elpusztulsz. Azért. Jó. Még vannak itt. Vannak itt amilyen hülye szarok. De... Ó, van fatele. Ha nem ilyen hülyeségbe dob ki. Igen. Ettől féltem én igazán. Te hülye vagy? Fotelep. Hát ez nem fotelep, kikérem magamnak. Bocsánat, de írom a köz. Szóval ez a fatelep, hogy venni kell fát. Ó, van. Istenem, hogy lehetnek? Vannak ilyen amilyen izék. Hülye gyerekek. Hát, figyeljtek. Avicii. Jó. Igen, erről. Az előbb még volt éjségem. Mindegy, ne foglalkozunk ezzel. Jaj, ezek a... Jaj, nem tudom, szerver lag, hogy mi a szar. Azt a rom. Aha.
El van trollálázva ez az egész, jó. Menjünk valami más úton. Én azt mondom, hogy menjünk valami más úton, csukán. Figyelj, szép fiú, téged kiváglak, ha megengedi a törvény. Szép fiú, téged is kiváglak. Platty. Nem tudom, ez mi az alag. Platty. Jaj, platty. Platty. Jó. Szerintem valószínűleg lesz Skype PvP-ről. Megígért hardcore-om. Nem volt megígérve. Valószínűleg lesz egy ilyen hardcore sorozat. Nem biztos. Valószínű. Arról tudnivalók. Semmi tudnivaló nincsen róla. Jó van, azt hittem, hogy egy kreppeline. Jaj. Szép fiú, téged is kiváglak, megpusztulsz, elpusztítalak. Ugye nem? Igen, persze. Jaj, Istenem. Figyelj, követ, azt tudok szedni. Platty. Jó. Na. Ez elmehetnék a orba. Nem tudom, vannak ilyen kisebb, nagyobb blokkok. Hülye irányú, hogy... Hát nincs is láda, hülye gyerek. Ez a szerver fogyatékol. Minek craftolj egy csákányt, ha venni kell a cuccokat? Melyik Mestercraft, hallod Isten. Engem lő egy hülye gyerek. Én azt vettem észre. Kit megölök! Este nem bugol. Ez ilyen MyPetes szerv. Szép fiú fog. Ugye azért figyelmizunk. 11-es szerver. Tudnivalók. Beadjátok ezt kezdőként. Farmer. Ugye én már el vagyok falva. Sima teleknél. Kaptok egyelőre 5000, 10.000 pénzt. Ott egy buzi. Igen. Elarjátok. Ide beszélek hülyeségeket. Vesztek egy vízes vödröt. Beírjátok a per shop. Buy menu. Ide. Bal klikkel. Jobb klikkel csináljátok ezt. 16-ot vesz belőle. Egybe. Nem külön. Igen. És utána vesztek cukornádat. Miért jó, ha cukornádat vesztek? Hol is van? Igen. Nem. Itt? Nem. Hol is vagy, szép fiú? Igen. Erre az alapanyagokra rányomtok. Itt, hogy cukornát. Vesztek belőle
16-ot. Tudjátok. És akkor megfogjátok, kijutok egy földblokkot, leteszitek a vizet, és jobb klikket lenyomod, és bal klikket is egyben. És akkor ezt csinálod, és figyeljetek. Per money. Igen, most ennyi pénzem van. Igen, látjátok. Ennyit csinálok. 39-es farmer vagyok. És látjátok? Növekedett a pénzem. Ez hasznos, hogyha nincsen pénzed. Ennyi az egész. Na igen, látjátok, növekszik a pénzem, tehát ez így jó. Igen. Vannak itt barátaim, csak eltrollkodják az egész packet. Sajnos. Nehogy megkérdezzétek, miért van ennyi cukornádom. Tudom. Oké. Mondjuk ezzel van sok cukornádom. Platty. Hülye gyerek. Ugye 3 ilyen cucc van. Ez egy szép fiúé, az is egy szép fiú. És ez is egy szép fiúé. Az övé. Az előbb volt rajta diaszett karddal, látjátok? Perfisáztok. Ugye? Utána per PC. És meg lesz rajta a cucc. Be van árnyékolva a melkasa. Vicces dolog vagy estek bug. Hát én nem tudom, én ezt nem tudom. Mindegy. Oké, mindegy. Mindjárt lesz itt adás. Mindjárt lesz a... Nem szóltam, én mondjuk leszolom, mert az összeset nem adom el. Perszop. Bocs. Nem mondtam ki. Így. Mondjuk, hogy el akartok adni, itt van ez. Szelmenü. Itt. Ezt itt van. Van ez az 11-es szerveren minden, tehát el lehet rajta lenni. Mondjuk kb. Ingyen élő szerver, tehát. Ne tekintsetek rá rossz szemmel, de túl sok minden nem lehet rajta csinálni. Meg kéne, hogy szeressétek ezt a szervert, de ne úgy, tehát ne lógjatok rajta egész nap, mert nincs értelme. Igen. Én sokat voltam ezen barátommal. Pontosabban barátaimmal, és tehát értitek a szitut. Túl könnyű az egészen. Yeah. Figyelj, hol az ajtó? Hát Gany, hol az ajtó? Conchita. Hülye gyerek.
Hol az a retkes ajtó? Olyan hol az ajtó, de most... Nem érdekel akkor engem ez az egész. Platty. Platty. Pisa. Platty. Szép jó ám. Jó. Ez a videó szerintem ennyi is lett volna. Bemutattam a 11-es szeret, ahogy én ismerem annyira. Találkozunk a következő videómban. Addig is. Sziasztok!